Na, sziasztok gyerekek, én Meteroki vagyok. Ugye az előző csábításból jeles részbe jöttek a kommentek, ugye írták, hogy köszönjük, hogy bemondtam. Meg írta a Bokormila, hogy én vagyok az. Szóval, ja. Most akkor kezdjük is az első epizódot. Amiben mindjárt mondom, hogy mit fogunk csinálni. Már néztem pár videót, meg játszottam is párszor játékkal. Szóval nagyjából tudom, hogy mit kell. De is veszem a hangot, hogy ne zavarjon titeket. Na, jó van, levettem a hangot. Itt van egy város. Itt van Sweet Amoris Gimme. Rálépek. Itt van első epizód, játékbemutató, útmutató játékhoz. Figyeljetek! Szia! Üdvözöllök a csábításból jelesen. Csinomimi a nevem. Elmagyarázom neked a játék szabályokat. Készen állsz? Hát én készen állok. Ezeket majd végignyomom, mert már tudom. Ide be kell menni, és beszélni kell a... Ide kell menni. Itt ugye azt kell csinálni, hogy beszélni kell a haverjával, nem majd ővele kell összeismerkedni, úgymond. Szia! Ugye új vagy a csábításból jelesen. Én Dimitri vagyok, örvendek a találkozásnak. Itt az A helyes válasz. Ott, hogy köszönöm, én is örülök, hogy megismerhetek Dimitri. Remélem lesz még alkalmunk beszélgetni, most pedig ha megbocsátasz... ... Ugye kimegyünk... Már is itt vagy? Jól van, gyorsan török, tetszettél a haveromnak. Mindegy, szóval hát epizódok végén randíthat azzal a sráccal, akivel a legtöbb esélyed, az esélyed. Így mindig döntéseidnek megfelelően alakul a történet. Ha elhívnak randizni, még nem biztos, hogy nyert ügyed van. Az illető pasi ízlésének megfelelően kell felöltöznöd, és jól kell válaszolnod a kérdéseidre. Ha sikerül jól döntened, szuperül alakulhat a randid. Érthető? Na, igen, mindent értek. Értem. Jól van. Gondolom a pasizás tetszeni fog. De találkozol majd kevésbé szimpatikus szereplőkkel is. Nem mindenki ilyen kedves, mint én. Hihi. Kér tanácsot a nénikétől. Ő nagyon kedves és mindig kész, hogy adjon neked különleges tárgyakat. Ok. Lássuk, hogy miről kell még beszélni. Nem igen, az epizódok során nem olvasom mindegy. Ha meg kell szerezni bizonyos tárgyakat, meg kell a boltban, el kell őket kérni valamelyik szereplőtől. Hogy meg kell őket tanulnod a játék során. Járj nyitott szemmel, oké?
akkor próbáljuk ki. Menj vissza a jobb oldali helyiségbe, keresd meg a szobrot, amit rajzolóan csináltam, majd gyere vissza. Már is itt vagyok. Itt van ugye, én ezt már megcsináltam ezt a feladatot, mert mondtam, hogy van nekem egy másik karrierem. Ugye, ha valaki nem vette észre, itt van a szobor, rákattintunk, és nálunk van, kimegyünk, mindig nem szeretem először majd, dehogy nem, eléggé feltűnő. Hihi, ezek szerint nem volt túl nehéz megtarthatod, ha szeretnéd kitérni a szobádban. Még nem végeztünk, el kell mondanom néhány dolgot. A vásárlásra visszatérve elfelejtettem mondani, hogy a butikon kívül a város ékszerboltjában is vált szép dolgokat. Én elnyomom meg, én tudom. Tudom, hogy kettő nagyon érdekel. Menj már! Na, hányat szó akarsz még elmondani? Végre most már elkezdhetjük a játékot. Itt van. Kedvesem, én vagyok a Tündér keresztanyád. Most, hogy végigmentél a bemutató epizódon, adok neked valamit, ami segít előbbre jutni az epizódban. Adok nekem 100 akciópontot. Ugye az akciópont az arra való, hogy ezzel tudunk lépni. Bár kedves, tudom nem lehet könnyű egy ismeretlen játékot elkezdeni. A elakadt az epizód során, olvasd vele a fórumon található összefoglalásban mutató játékhoz per epizódokhoz. Kezdődjön a játék! Itt van. Következő epizód. Új gimi. Az első napod, új város, új suli, egy csomó dolgot kell elintézed. Ugye, amit majd mondanak a szereplők, azt én is felolvasom. Stim. Hétdinéri szövegét lopom. Na mindegy. Aki az osztálytársam, azt tudja, hogy miről beszélek. Kedves Polla 45. Üdvözlöm a Sweet Amores Gibiben. Remélem hamar beilleszkedik majd. Következő. Javaslom, keresse meg Natalielt, a dökkelnököt, és nézzük meg együtt rendben, vannak-e a beiratkozási papírjai. Valószínűleg a dökös teremben találja. Elmegyek a dökös terembe. Itt van az A válasz, ami nem jó. A B válasz az jó. A C válasz is jó, de a B a legjobb. Én értek hozzá, mert én már végigvittem. Szia, Nataliel vagyok. Segíthetek valamiben? Az igazgatónő megkért, keresselek meg a beiratkozásommal kapcsolatban. Az igazgató szerint ellenőrizned kell, rendben van a beiratkozásom. Itt is az a válasz az jó. Biztos te vagy az új lány. Persze, megnézem. Megfordul és keresgél a papírai között. Hiányzik még egy-két dolog. Kell egy igazolványkép, valamint $25 beiratkozási díj. És ami a legfontosabb, úgy látom elfelejtetted beadni, a szüleid által aláírt beiratkozási dokumentumot, arra is szükség lesz. Nem gond. Pedig minden gondosan összegyűjtöttem, biztos van benne, hogy hiányzik valami? Megnézem, nem keveredte a papírod a többi dosszié közé. Addig szerezd be a pénzt és az igazolványképet. Örülök, hogy ilyen komoly és szorgalmas lány került közénk. A unyalizeus gyerek. Akkor gyorsan kimegyünk a városba, és megveszünk az igazolványképet. Mert most van 9 perc 14 másodpercnél, szóval sietnünk kell. Itt a bazárban tudjuk megvenni az igazolványképet. Itt van igazolványkép, $10. Megveszem. És itt város. Gyerünk. Odaadom Natalielnek, és ott lesz vége ennek az epizódnak. Ennek lesz egy part 2. Hello Polla, elfelejtettem mondani, sajnos el kell utasítanunk a beiratkozást. Ugye ez csak vicc. Na hát, remélem tetszett ez a videó, Meteroki voltam, sziasztok!